Sziasztok! A mai videó a magyar jelenről fog szólni. Megvizsgáljuk-e feltörekvő médium múltját, jelenét és jövőjét, a használt platformjait, a stábot, az irányultságát. Tehát egy átfogó képet szeretnénk adni a Hetiflex nézőinek, hogyha a magyar jelent követik, milyen témákkal számolhatnak a lap hasábjain, vagy miféle audiovizuális és egyéb tartalmak fogyaszthatók a legkülönbözőbb közösségi felületeken. Szóval tartalmas adásnak ígérkezik, maradjatok velünk! A magyar jelen eredet története. A magyar jelen egy 2003 és 2013 között 2 hetente megjelenő nemzeti radikális újság volt, melyet egy kanadai magyar idők vállalat, Hungarian Times adott ki. Saját megfogalmazása szerint az eredeti Magyarország lapja, az Egyesülő Magyar Nemzet lapja, illetve a Nemzeti Ellenállás lapja. Főszerkesztője Torockai László volt, ismertebb munkatársai Drábik János, Zagyva György Gyula, Z. Kárpát Dániel, Siklósi András és Mucsi Miklós. A lap 2 hetente csütörtökön jelent meg, ára 299 forint volt. Az újság munkatársai 2 hetente a megjelenés előtti nap nyilvános sajtóklubot tartottak Szegeden. A beszélgetést a Szent Korona Rádió rögzítette, és még aznap sugározta is. Az online magyar jelen impresszuma szerint a kiadó az Innovatív Kommunikáció Alapítvány. A magyar jelen napjainkban. Akkor tehát a lap őstörténetéből is kiderült, hogy nyomtatott verzió híján a webes felületeket fogjuk most boncolgatni. A főoldalon a mobil nézetben is rácsos főmenün kívül 3 fontos dolgot találsz. Kiemelt, vélemény és nyílt sisak. A főoldal állandó rovatai, amelyek a rácsos nyitón kívül fixen helyezkednek el, vélemény, belföld, külföld, videó, gyermekvédelem, bűnügy, gazdaság, kultúra, sport, tudomány, ökotáj, in English, kiútkereső. Zárójeles megjegyzés. A belföld szekció hozta le a Dúró Dóráról készített videónkat anno 2025. októberében, és erről az alábbi cikket írta Lipták Tamás, miután Novák előtt személyesen kommentált nálunk, és megosztotta a YouTube videót az összes közösségi média oldalán. Erre nagyon büszkék vagyunk, és igazán nagy meglepetés volt a Hetiflex életében. Zárójel bezárva. 2 technikai észrevétel a magyar jelen vizuális struktúráját illetően. Az egyik, hogy angolra kapcsolva nem a teljes homepage frissül, szűkebb tartalomra kapcsol a felület. A másik, hogy a responsív mobilnézet megegyezik a rácsos főmenüvel, az előbb felsorolt menü kiegészített változata gyakorlatilag. Nézzünk néhány érdekes rovatot. A Kárpát haza rovat összmagyarság, az ökotáj az élővilág, a humor a szarkazmus, a jeles napok a nemzeti keresztény témák világába enged betekintést. Ha végiggörgetünk a fő és aloldalakon, mindenképpen egy komoly hírportál érzésünk van. Olyan magyar érzésünk volt, bárhová kattintottunk, és cseppet sem hiányoztak a semmire kellő reklámok, meztelenség és az ócska bulvár. Bulvárszerű tartalmat amúgy lehet találni a szórakozás rovatban, de a téma mindig releváns a főeszmével, plusz jó adag szarkazmussal van megfűszerezve, tehát nem öncélú, hanem inkább edukatívan kiröhögtető. Mondunk 2 példát, csak hogy lássátok, hogy nem levegőbe beszélünk. Fluor Tomira, mint polihisztorra, Gréci Zsoltra pedig mint online udvarlóra hivatkozik a cikk. A magyar jelen a következő közösségi médiákon van még jelen. Facebook, YouTube, X, Telegram, TikTok és RRS. YouTube csatorna vagyunk, ezért talán nem meglepő, ha a magyar jelen YouTube fiókjával szeretnénk behatóbban foglalkozni. De mielőtt ezt megtennénk, lássuk a lapzártakor a közösségi követők mérőszámait. Facebook 94 000, YouTube 110 000, X 7,3 000, Telegram 3 000, TikTok 67 000. A magyar jelen a YouTube-on. 2020. szeptemberében kezdte meg az online TV a sugárzást. A magyar jelen lejátszási listái pedig a következők. Rajtunk múlik, Jövőnk a tét, Színfalak mögött, A pálya jobb oldala, Magyar jövő, Hunnia fiai, Nem PC, Közügy, Kinek a háborúja, Holdpont, Szabadkőművesek és Trianon, Magyar jelen hírek, 1-2H és Védvonal podcast, Bunker, Nyílt sisak, Jelen podcast. Nem elvéve a többi sorozat fontosságát, mi a nyílt sisakkal foglalkozunk az alábbiakban. A szerkesztő műsorvezetők kezdetben Tikvicki Dóra, mostanában pedig Gulyás Anita. Az első adás 2023. február 26-án volt, lapzártáig, azaz 2025. december 18-ig, az elmúlt 76 adásban igazán parázs viták voltak. Ehhez hozzájárult a bátor szereplőgárda összeállítás és a vendégek elképesztően színes és divers sora.
Az egyenlő bánásmód miatt ABC sorrendben a labzártáig szereplő nevek a teljesség igényével a következők. Alexa András, közszereplő. Ambrózi Áron, újságíró, pesti srácok. Antal Adrián, politológus. Ábrahám Róbert, médiaszemélyiség. Bajer Zsolt, újságíró. Bedő Imre, közgazdász. Benszülött Bálna, youtuber. Bokor Gábor, újságíró, mandiner. Budaházi György, közéleti szereplő. Ceglédi Zoltán, politikai elemző. Cutor Zoltán, előadóművész. Deák Dániel, politikai elemző. Dezse Balázs, újságíró, pesti srácok. Dr. Vasárus Gábor, geográfus. Fiala János, riporter. Forgács István, felzárkózás politikai, roma ügyi szakértő. Füsi Angéla, újságíró, műsorvezető, Magyar Jelen. Halkó Petra, vezető elemző, 21. század intézet. Hegedűs Lóránt, református lelkész. Hont András, újságíró, átlátszó. Horváth Tamás, főszerkesztő, Magyar Jelen. Hud Gergely, főszerkesztő, pesti srácok. Juhász Bence, filozófus, aktivista. Kacsó Dániel, főszerkesztő helyettes, mandiner. Kertész Dávid, újságíró, pesti srácok. Kessel Krisztina, főszerkesztő, Nyugati Fény. Komáromi Gergely, zenész, aktivista. Kónya Dorka, szóvivő. HVIM. Kónyi Kis Botond, alelnök, 64 vármegye ifjúsági mozgalom. Kőházi Ferenc, funkadeli, előadóművész. Kukorelli Endre, író. Lentulai Krisztián, vezető szerkesztő, műsorvezető, mandiner, Hír FM. Lipták Tamás, újságíró, Magyar Jelen. Magyar Dávid, rádiós műsorvezető. Móna Márk, szerkesztő, riporter. Nagy Blanka, aktivista. Nicolas de Lambertiere, újságíró. Pankotai Lili, aktivista. Pityinger László Dobnen, rapper, youtuber. Puzsér Róbert, publicista, rádiós műsorvezető. Sherman Fruzsina, elnök, Adom diákmozgalom. Schiffer András, ügyvéd, volt országgyűlési képviselő. Seres Samu, digitális tartalomgyártó. Szakács Árpád, könyvkiadó, publicista. Szalma György, újságíró, demokrata. Szabó József, gyermekotthoni áldozat. The Raven Croaks, zenész, youtuber. Tóth Máté, a Tibi Atya brand alapítója, ügyvéd, energiajogász. Kirityán Zsolt, a Betyár sereg vezetője. Varga Ádám, újságíró, youtuber. Vince Emilia, újságíró, youtuber. Zagyva Gyula, volt országgyűlési képviselő. Ha valakinek esetleg a fenti felsorolás nem volt elég szerteágazó, akkor kérjük a kommentfalon további olyan közéleti vitaműsorok felsorolását, ahol a nyílt sisak vereséget szenvedne, esetleg partiban volna. Összefoglalás, konklúzió. A Magyar Jelen tehát nem egyszerűen egy hírportál vagy YouTube csatorna, hanem egy tudatosan felépített médiatér, amely világos értékrenddel, markáns témaválasztással és erős közösségi jelenléttel dolgozik. Lehet vele egyetérteni vagy vitatkozni, de egy dolgot nehéz elvitatni. Következetes, aktív és vitára hív. A nyílt sisak pedig ennek a médiavilágnak az egyik legizgalmasabb kísérlete. Valódi nézetkülönbségek, eltérő világlátások és nem ritkán kényelmetlen kérdések találkozási pontja. Egy olyan műsor, ahol a meghívottak nem díszletek, hanem szereplők. A Hetiflex célja nem az ítélkezés volt, hanem a megértés. Megmutatni, mire számíthat az, aki a Magyar Jelent olvassa, nézi vagy hallgatja. A döntés pedig, ahogy mindig, a tiétek. Fogyasztjátok, vitatjátok, vagy elmentek mellette. Mi annyit tettünk, hogy feltettük a sisakot, és belenéztünk, mi van alatta. Szuper vagy, hogy megnézted ezt az adást, Isten tartsa meg jó szokásodat. Találkozzunk hamarosan, addig jöjjön minél több like, megosztás, szuperköszönet, és a vidi leírásban szereplő összes hála kifejező lehetőség. Köszönjük, na haladjunk!